Sziasztok gyerekek! Fölröppent egy hír az interneten, hogy Kanadában egy volt miniszter a UFO jelenséget tapasztalt, és hogy egyre jobban elterjedt az emberek között a félelem, és Észak-Amerikára is már átragadt, és mindenki azzal foglalkozik, hogy mikor jönnek az idegen civilizációk, vajon ki tudja velük elsőként fölvenni a kapcsolatot, kit fognak segíteni, kit fognak támogatni, leigázzák-e az emberiséget, vagy lesznek kiválasztottjaik, akik majd ővelük kapcsolatot tarthatnak, és velük jóba lehetnek. Egy olyan tipikus emberi gondolat, amelyik ugye törleszkedik a hatalomhoz és a vélt hatalomhoz. És hát, hogy egyeseket már pszichiáterek kezelnek, mert annyira belelóvalták magukat a félelembe, és azt mondom, hogy ó, gyerekek, föltéve, de meg nem engedve, hogy léteznének ilyen szilárd anyagi testben is, ugye, rajtunk kívül. Mert más rezgésszámú félanyagi testben, természetes és szellemtestben nagyon sokan léteznek a Földön kívül is, más bolygónkon, ráadásul még itt mellettünk is, ha tudnánk, hogy hányan vannak körülöttünk, ha hirtelen megnőne rá a szemünk, nagyon elcsodálkoznánk. De hogyha léteznének is ilyen szilárd anyagi testben bármilyen lények ugye a Földön kívül, akkor is soha ne felejtsük, hogy veréb nem eshet le a fáról atyám tudta nélkül. Velünk semmi nem történhet, amiről a Jóisten nem tud, és amit ő nem akar. Ennél fogva, ha én bízom a Jóistenben, akkor engem semmiféle baj nem. Lehet az tornádó, lehet az hasraesés, lehet az egy száguldó vonat, lehet az, tudom én, húsevő baktérium. Engem semmiféle baj nem érhet. Éppen ezért, hogyha már valaki ugye be akarják biztosítani magukat és félnek bizonyos dolgoktól, azoknak inkább a Jóisten felé kellene keresni az utat, nem pedig az, hogy nem tudom én miféle lencsékkel, meg adóvevő berendezésekkel tudják kikémlelni a Földön kívüli látogatónkat, és majd azzal hogyan lehet jóba lenni. És hogyha már félni akar valaki, hát akkor ne attól féljen, hogy megszállják a Földet a Földön kívüli lények, hanem inkább azzal próbáljon gondolkozni, hogy mi lesz majd, amikor elhagyja a földi testét, és hogyan fog akkor majd számot vetni önmagával, milyen lesz a saját életével való szembesülés, és olvassa el a tibeti halottas könyvet, vagy pedig csak egyszerűen imádkozzon időnként egy méltányot, és tanulmányozza az evangéliumokat, és próbáljon néhány alapvető mondatot, hogy ne ítélj, hogy ne ítéltessél, szeresd fele barátodat, mint te magadat, bánj úgy az emberekkel, ahogy szeretnéd, hogy veled bánjanak. Na ezt a hármat, hogyha valaki úgy próbálja a napi életében megvalósítani, akkor sokkal többet tett, mint hogyha atombiztos óvóhelyre bújna a Földön kívüliek elől. Sziasztok gyerekek, hello!